Ha Vladimir Putyin fölhív, föl fogom venni a telefon, nem hiszem, hogy erre sor fog kerülni, én magam nem fogom felhívni, de ha mégis beszélnénk, akkor úgy azt tudnám neki elmondani, hogy legyen szíves most már 4 év után befejezni az öldöklést és lezárni azt a háborút. Én magam nem fogom fölhívni Donald Trumpot, de hogyha akár ő, akár bárki kontaktál az amerikai adminisztrációból a Tisza kormánnyal, akkor állunk rendelkezésükre.